A nemzetközi rendszer maga és a nemzetközi politikai viszonyok befolyásolják az aktuális ország külpolitikáját, amelynek hatása van az egyetem külkapcsolataira. És ez így volt az Erzsébet-tudomány Egyetem életében, amikor 24-től felveszi a szálat és próbál a nemzetközi térben kapcsolatokat építeni, és ugyanígy az 56-ot követő időszakban is. Az első évtizedekről beszélünk most nagyjából, de ha 2023-ban vizsgálódunk, akkor megint csak egy nagyon izgalmas térben találjuk magunkat, egy olyan globális, transznacionális térben, ahol megváltozott a felsőoktatás értelmezése is. Valójában geopolitikai tényezőkként ott vannak az egyetemek, és ezekhez képest kell egy egyetemi külkapcsolati rendszert felépíteni. A másik viszonyítási pont talán folyamatosan a 100 év során, és minden bizonyan a jövőt illetően is, az az, hogy milyen erőforrások állnak rendelkezésre ahhoz, hogy külkapcsolatokat építsünk. És pont amikor áttelepül Pécsre az Erzsébet-tudomány Egyetem, és megkezdi 24-től ezt a fajta építkezését, akkor szembesül azzal, hogy nincs elegendő forrás. Hogy egy külföldi eseményen a meghívott akkori rektor megfelelő módon részt tudjon venni egy delegációval például. Van-e megfelelő pénzügyi keretrendszer, van-e egyébként képzett szakértői gárda, külügyes szakértői gárda, amelyik ezt a kapcsolatrendszert építi, fejleszti, bővíti. Ez mind végig kíséri egyébként az elmúlt 100 évünket. És ha megnézzük, akkor időről időre adottak ezek a feltételek, időről időre pedig kevésbé adottak a feltételek. Ha ma megnézzük, akkor azt a szálat, amit ma nézünk meg mondjuk 2023-ban, azt érdemes mondjuk a 90-es évek elejétől értelmezzük, akkor még nem következik be az a nagy integráció, ami létrehozza 2000-ben a Pécsi Tudományegyetemet. Létezik a Pécsi Orvostudományi Egyetem, illetve például a Janus Pannonius Tudományegyetem, kettőt kiragadva az elődintézmények sorából. Mind a kettőn látjuk az építkezést a 90-es évek elejétől. Beindulnak az első nagy idegen nyelvű diplomaprogramok, így például a közgáz akkoriban építi ki nagyon fontos kapcsolatait Amerikában és az Egyesült Királyságban, az Ohio University-vel, illetve a Middlesex University-vel, és aztán indítja meg 90-es évek elejétől az angol nyelvű képzését. Ma már 37 éve az orvosi karon zajlik egy angol nyelvű képzés, és 17. éve egy német nyelvű képzés. Ezeknek a gyökerei tényleg visszafejthetők ezekbe az időszakokba. 2000-ben létrejön az Integrált Pécsi Tudományegyetem, és 2001-től Tóth József rektorsága alatt pedig megalakul a külügyigazgatóság. Ez egy rektor közvetlen intézménye lesz a rektori adminisztrációnak, és ténylegesen az akkori vizionárius rektor ilyen szempontból meghatározott prioritási köröket, amiben ezeket a külkapcsolatokat elkezdtük építeni az akkori külüggyel. Az első legfontosabb kör az a makrorégiónk volt, aztán pedig a közelgő mindenféle integrációs folyamatok, tehát elsősorban Európai Uniós csatlakozás határozott meg és húzott meg egy ilyen nagyon fontos európai kört, és a tengeren túli kapcsolatrendszer az USA-tól Kínáig bezárólag már ekkor elkezdett fontossá válni. Ekkoriban a nemzetközi szervezetekben való tagságunk is még magasabb szintre helyeződött. Például mondom a Compostela csoportot. A Compostela csoportban az egyetlen magyar egyetem a Pécsi Tudományegyetem szinte kezdetektől, de ugyanott vannak térségi együttműködések, ilyen például a Dunai Rektorok Konferenciája, az Alpok-Adria munkaközösségnek a felsőoktatási platformja. De a Compostela csoportban egyre aktívabban vett részt a Pécsi Tudományegyetem a 2000-es évek elejétől, úgyhogy 2004-ben, amikor Pécset szerveztük az éves konferenciát, akkor még az akkori spanyol trónörökös, ma már király is ellátogatott Pécsre. Tehát ténylegesen nagyon komoly lendületet vett igazából az integrált egyetemen a külkapcsolatok fejlesztése. 2015-től újból létrejött az egyetemen egy külügyi koordinációs központ, külügyigazgatóság néven, ma pedig már ezt nemzetközi igazgatóságnak hívjuk, Bódis József rektorsága alatt, és stratégiai prioritássá emelődött a nemzetközi esítés programja. És ebben a nemzetközi esítési keretben meghatároztuk azt, hogy megemeljük a beérkező külföldi hallgatók létszámát. Ez a jövőre vonatkozóan egy további prioritást jelöl ki, 2023-at követően fokozatosan szeretnénk növelni a beérkező külföldi létszámokat, és megemeltük az angol nyelven elérhető diplomaprogramok számát minden karunkon. Tehát a nemzetközi esítés hatalmas sebességre kapcsolt, ha így lehet mondanom, egyrészt programfejlesztésekben, másrészt pedig a létszámok emelésében. Az egyik legkitüntetettebb irány, az pedig a kormány által indított Stipendium Hungaricum ösztöndíj program volt. Ennek idén a 10. évfordulóját ünnepeljük, és látható módon a Pécsi Tudományegyetem itt is kivette a részét országosan. 2023-tól folyamatosan, egyébként Miset Attila rektorságával folytatólagosan ez a nemzetközi esítési program erősödik, és egy új dimenzióval látjuk el, ez pedig az Európai Egyetemek Szövetségének a kontextusa. Elsőként a PTE
kapcsolódik bele ebbe az Európai Bizottság által indított programba, és az EDUC, European Digital University, Európai Egyetemi Szövetség tagjaként próbálja meg újraépíteni, megerősíteni az európai felsőoktatási teret.